Én úgy gondolom, hogy mindenki azért álljon ki, amiért teljes másszélességgel ki tud állni. De könnyebb nekem, azt gondolom, aki fogyatékosként születik, könnyebb neki elfogadni, hisz ez a természetes. Az én életem nem a körül forog, hogy én kerekes székben ülök. Tehát nem csak a magam sorsán tudtam fordítani egy diplomával, hogy egy magas presztízsű munkáján dolgozok, hanem én az ott lakóknak mind elsősorban, mint szakember, és másodszorban, mint érintett tudok segíteni. Adámi Zsanett vagyok, 28 éves, paralimpión úszó, illetve első éves PhD hallgató a Budapesti Corvinus Egyetemen. Én pedig Kis Balázs vagyok, végzett gyógypedagógus, Tatán dolgozom a Vakok Intézetében, illetve én is sportolok, judózok Győrben. Hogy jött neked az önkéntes tűzoltóság az életedbe? Ez olyan 10 éves korom körül kezdett érdekelni így a tűzoltóság, de akkor még így nem tudtam, hogy látássérültként lehet az ember ugye egyesületi tag, úgy még távolinak tűnt, és 21 éves koromban léptem be az egyesületbe Vasváron. Ez csak így, egy gyermeki szeretet megmaradt, és egy felnőtt érdeklődéssé vált. Ezt így tudnám talán megfogalmazni. Én egyébként önkénteskedni egy egyesületnél szoktam, ott tulajdonképpen gyógyult, daganatos gyermekek vannak, és nekik szoktak rendezvényeket szervezni, többek között évente egyszer egy nagyobb ívű sport eseményt, és nekem tulajdonképpen ők az én kis példaképeim, hogy küzdöttek, túlélték, itt vannak, boldogok, játszanak, együtt vannak, úgyhogy az én önkénteskedésem azt hiszem, hogy ebben a térben így kimerül. Mikor érezted magad így, irigy? Hát talán még mondjuk fiatalabb, kisebb koromban én miért lettem látássérült, úgy az ember úgy irigykedett, hogy de jó, többiek látnak, lehet jogosítványunk, vagy választhatnak sok-sok szakmát. Én utoljára talán nekem ekkor ez már úgy volt 20 éve, és azóta nekem ezt így sikerült elfogadnom teljes mértékben, magát a látássérülés tényét. Hát úgy gondolom, hogy nekem is valószínűleg ez inkább nem a gyermekkorom, hanem a kamaszkoromra datálható. Kamaszkorban mindenki irigy szerintem, hogy neki miért szebb a haja, neki miért jobb a sminkje, neki miért nincs plusz 5 kilója, és ehhez hasonló meggondolások. A mai énemmel azonban úgy gondolom, hogy egy szuper kiegyensúlyozott életem van, és nagyon szeretem az életemet, úgyhogy nem vagyok irigy, és inkább boldog vagyok azért, hogy ez így van. Ha mások irigyek, akkor pedig úgy gondolom, hogy ez szintén egy emberi érzés, úgyhogy nem gondolom ezt a rossz dolognak, és tudok azzal azonosulni, amit te mondtál egyébként. A következő az a pozitív vagy negatív. Miért? Ez magától nem fog megváltozni, valamit tenned is kell. Hát például nekem pozitív értelemben, amikor egyetemre kerültem, akkor nagyon sok külső behatás ért annak kapcsán, hogy milyen szakra menjek. Nyilván 20 éves fejjel még nem tudja az ember, hogy mivel szeretne foglalkozni, legalábbis esetemben ez így volt, és hallgattam a külső erőknek, és nem mentem ezzel szembe, úgyhogy elmentem egy nemzetközi tanulmányok alapszakra, ahol sok jogot, hazai és nemzetközi, illetve politikatudományt tanultunk, történelmet, és sosem voltam erős történelemből, ezt azért így hozzá kell tenni. Nem voltam rossz, de nem volt meg az a szaktudásom, ami ehhez nagyon kellett. Mit gondolsz a témáról? Elvárások. Nekem, ami eszembe jut, az kétívű. Az egyik az, hogy a magammal szembeni elvárások, azok mindig is hajtottak, és nekem ez volt az egyik motivációs öröm, hogy elvárásokat helyeztem magam elé, amiket mindig igyekeztem meglépni, és engem örökbe fogadtak 4 hónapos koromban, úgyhogy most már minden 2 szülőpáromat ismerem, a vérszerintieket és az örökbefogadó családomat is természetesen, ezért nekem dupla annyi elvárás volt szerintem felém, és a mai napig is talán ezért van 1-2, aki még mindig úgy elvárásokat támaszt irányomba, úgyhogy én most ezeket a külső elvárásokat próbálom levetkőzni magamról, hogy
igazából, ha csak hazamegyek és felnézek az éremtáblámra, vagy majd az egyik tárgyam is ezzel kapcsolatos lesz, akkor tudom azt, hogy 28 évesen már azért olyan dolgokat elértem, amit így nem tudom, hogy hány 28 éves ért el, és nem beképzeltségből, csak tudom azt, hogy ezek az elvárások, ezek már teljesültek, és a legfőbb feladatom most talán tényleg azt, hogy ezeknek gátat szabjak, és elfogadjam azt, hogy ez így is tökéletes, ahogy van. Mit gondolsz a témáról, társadalmi felelősségvállalás? Hát ez egy nagyon nehéz és kemény téma, mert úgy gondolom, hogy sok olyan cég, meg egyéb hangoztatja ezt, vagy én nekem például a Plázában voltam néhány hónappal ezelőtt, és akkor ki volt írva, hogy óvoda környezetet, és nekem olyan kettős érzésem volt bennem, hát ezt a plázát fűteni kell, világítani, és akkor tehát nagyon nagy az energiaigénye, de ugyanakkor óvodaföldet. Tehát, hogy sokszor így pont azok mondják ezt, akik hát sokszor ugye nem ezt. Tehát a folyamatos fogyasztással, igen, a csillogó-villogó dolgok, most ellenet beszélek, mint a média, a kommunikáció, meg a színek, az eladás, ami egyébként nagyon-nagyon fontos dolog lenne, mert a világunk meg ettől menne előre, hogy ezek a cégek tényleg szívből fölvállalják, és széles körbe. Én azt tudnám mondani, hogy ha egy szóval kéne definiálni, hogy trendi. Tehát társadalmi felelősséget vállalni ma trendi. Ahogy mondod, minden cég igyekszik ezt a körébe így bevenni, és akár főképp ugye karácsony környékén adományokat adni szervezeteknek, és tulajdonképpen egyetértek azzal, amit mondasz, hogy nagyon sok cég azt mondja, hogy jó, akkor adományozunk, de közben pedig olyan tevékenységeket csinál, ami szembe megy ezzel az egész képpel és vízióval. Tulajdonképpen akár ha így ráhúzzuk a fogyatékossággal élőkre, akkor én már számtalan alkalommal megkaptam ezt, hogy miért nem állok ki a mozgáskorlátozottak jogaiért, miért nem próbálok meg ezzel valamit tenni, hiszen kommunikációtudományszakos vagyok, menjek ezért, csináljam. És én valahogy sosem éreztem hitelesnek azt, hogy ha én mögébe állnék, úgy gondolom, hogy egy más jótékonysági céllal tudok azonosulni, úgy, mint ahogy említettem a beszélgetésünk elején, ez a daganatos gyermekekért kiállni. Úgyhogy szerintem társadalmi felelősséget vállalni fontos, de nem azért, mert trendi, hanem azért, mert tényleg hiszünk ebben, és fontosnak tartjuk azt, hogy mi segítsünk, akár céges vagy magánemberként. Én például azt gondolom, hogy így az én életutamat, ha megnézzük, hogy én például dolgozom a Vakok Intézetében, tehát nem csak a magam sorsán tudtam fordítani egy diplomával, hogy egy magas presztízsű munkáján dolgozok, hanem én az ott lakóknak mind elsősorban, mint szakember, és másodszorban, mint érintett tudok segíteni. És ezzel az ott élő embereknek az életét tudom úgy megváltoztatni, hogyha majd kilépnek az intézmény falai közül, akkor hát helyel közzel épp emberként funkcionálva tudjanak boldogulni. Igen, hogy ezt én így éven át a munkámmal elősegítem. Összességében annyit kell tudni az egészről, hogy amikor én kicsi voltam, akkor egy integrált óvodába jártam. Ott tanultam meg először azt, hogy én más vagyok, mint a többi, mert nem tudtam körtáncot táncolni a gyerekekkel, vagy mert az anyukám folyton ott volt velem az oviban. Így engedtek csak integrált intézménybe. Aztán bekerültem egy szegregált intézménybe, ahol megtanultam azt, hogy igenis vannak nálam sokkal rosszabb helyzetben lévő mozgáskorlátozottak, és sokkal jobbak is. Úgyhogy az egy szintén nagy tanulópénz volt. És amikor az úszodába bekerültem, akkor volt nekem ez szintén egy újabb lépcsőfok, hogy csak egy úszódresszbe le kell vetköznöm, és minden végtagom, ami érintett tulajdonképpen az én esetemben, az látszódik. És látok én is másokat, akár végtag nélkül, akár egyéb deformitásokkal. Úgyhogy adná magát a helyzet, hogy én ezért úgymond kiálljak, viszont az én életemet nem ez határozza meg. Tehát, hogy azt tudnám mondani, hogy ezt azért nem teszem, mert az én életem nem a körül forog, hogy én kerekes székben ülök, hanem sokkal
másabb, tehát például tényleg az élsport, most leginkább az akadémiai pálya, tehát hogy most ami mellett ki tudnék állni más szélességgel, az akár legyen a parasport, akár legyen az akadémiai pálya választása, hogy ez miért jó, akár én nagyon szeretem a divatot, a trendet, a nőiességet, úgyhogy én ezek mellé tudnék kiállni, és nem lennék önazonos, úgy gondolom, hogyha kiválasztanék egy csoportot, mint például a fogyatékossággal élők vagy a mozgáskorlátozottak, és mennék és hajtanék, mert nem érezném magamat annyira komfortosan benne, illetve szerintem erre nem én vagyok a legalkalmasabb, csak azért, mert egy vagyok közülük. Tehát, hogy én pont azt szeretem hangoztatni, hogy beszélünk itt arról, hogy jaj, hogy szólítsuk meg mondjuk akár egy látássérült embert, hogy segítsünk neki, vagy egy mozgássérültet bevásárlásnál, ha nem éri el a felső polcon lévő terméket, hogy ez nagyon sokban függ attól, hogy ki az a látássérült ember, ki az a mozgáskorlátozott ember, aki a székben ül, vagy a botot használja, hogy ő mennyire nyitott, ő hogyan kezeli ezt, és hogyan fogadja el önmagát, és ahhoz mérten kell elvárni szerintem azt, hogy a másik épp ember hogyan viszonyul ehhez. Azt sem szeretem használni, hogy egészséges, mert például én is egészséges vagyok, és te is tök egészséges vagy szerintem. Úgyhogy ez nem egy fertőző betegség, vagy nincs rá egy gyógyszer, amit ha bevesztünk, meggyógyulunk. Úgyhogy én teljesen más szemléletet képviselek szerintem, és azt is elfogadom, ha valaki szerint ez nem is jó, vagy jó, tehát hogy... Igen. Meg hát így ez hozzá szólva egy a válaszodra, hogy ez a főiskolán nekünk volt egy olyan kurzusunk, tárgyunk, hogy hatékony szakpolitikai lobby, tehát tényleg ez nagyon-nagyon más terület is. És ott tényleg, hogy kiállni, érvelni, vitatkozni, az én azt gondolom, hogy ez egy külön embert kíván, ha így most hozzászólhatok a válaszodhoz. Persze. Nehéz téma, mondom, én ezért kapok hideget, meleget, együtt tudok ezzel élni. Én úgy gondolom, hogy mindenki azért álljon ki, amiért teljes messzélességgel ki tud állni. Én is sem érezném magamat, hogy most én Balázs, látássérültek jogai, zászlomra tűzöm és megyek előre, mert nem ez az ember vagyok. Tehát, hogy aki úgymond küzdene és lobbizna, mert tehát az egy szakmunka, azt tanulni kell, és én bennem nem ez van. Bennem az van, hogy tehát nem rendszer szinten, hanem én az egyénnel szeretek foglalkozni, úgymond a rendszernek ezen a szegmensébe érzem, ami nekem való. Egyébként egy érdekesség ezzel kapcsolatban volt valaki, aki kérdezett még régebben, akár 10 éve is, hogy ha lehetne 3 kívánságom egy jó tündértől, akkor mi lenne az? És nekem még nem tudom, a top 10-ben sincs benne az, hogy én ne így éljek. Mert hogy igazából én így lettem örökbefogadott, nekem így van családom, engem így, tehát hogy tulajdonképpen így lettem paralimpikon, így lettem doktorandusz, így lettem az, aki vagyok, ezek a barátaim, és hogy hát én nem szeretnék cserélni, ezt már kifejtettem az irítségnél is, szóval, hogy én nem szeretnék járni és magas sarkúba lenni, tehát fel tudok venni egy 10 centis magas sarkút, anélkül, hogy én nekem fájna a lábam, és szerintem ez tök jó. Szóval, hogy én teljesen jól el vagyok ebben, és ezen sokan meg szoktak hökkenni, de talán ez az egyik kulcs momentum annak, hogy miért nem tudnék emellett én úgy teljes messzélességgel kiállni. Neked te lenne 3 kívánságod? Tehát én boldog embernek tartom magam, így visszanézve az életemet most már én sem cserélném el. Amit mondtam, olyan 10-12 éves koromban volt ez a nagyon, hogy jaj, miért én lettem látássérült, mert én is így születtem. Ezt szeretném még hangsúlyozni, hogy én azt gondolom, hogy kamaszkoromra talán annyiból kiegyenesedett az utam, hogy akkor elmentem suliba tanulni, és akkor éreztem, hogy én is tudok valamit tanulni, és érettségihez juthatok. És hogy sikeres vagyok, az út már egy picit az már ilyen kettős állapot volt, már az elfogadás szempontjából, de elkezdődött. De könnyebb nekem, azt gondolom, aki fogyatékosként születik, könnyebb neki elfogadni, hisz ez a természetes. Nem Abszolút. Pedig csinált valamit. Én ezt szeretném tőled megkérdezni még, hogy így... Ez nagyon jó, amit mondasz. Én is azt szoktam mondani, hogy én vele születtem, tehát én nem tudom milyen futni, én nem tudom milyen kitörni a sarkamat a magas sarkúba, ha már ennél a példánál maradunk. Úgyhogy én így, hogy nem tudom milyen nem így, ezért nekünk szerintem
ha mondhatom így többes számba, sokkal könnyebb vele született fogyatékossággal élni, mint hogyha ezt mi szerezzük. Nekem a színlátás ilyen kritikus dolog, hogy a környezetem nagyon-nagyon le van döbbenve. Ugye a barátnőm ugye teljes mértékben jól lát, és akkor ő néha szokott így, de nagyon-nagyon ritka, hogy olyan kár, hogy nem látod így a színeket, hogy én ezt elképzelni nem tudom, hogy hát ez milyen lehet. Én sem tudom elképzelni, hogy milyen lehet látni a színeket, de mondom, hidd el Evelyn, hogy én ugyanígy egy boldog vagyok, nincs szívemben egy ilyen fájdalom, vagy egy keserűség. Igen, hát nem tudod milyen, és ezért nincs hiányod. Nincs. Neked honnan jött a sport szeretete? Én, ahogy említettem, szegregált intézményben folytattam a tanulmányaimat általános iskolásként, és ott mindenkinek kötelező volt heti egyszer rehabilitációs szempontokból meleg vízbe, kismedencébe bugyborékolni, és siklás leállásokat, meg kincseket keresni. Úgyhogy engem is nyilván bedobtak a vízbe, hogy akkor nézzük meg, hogy mit tudok, és fél év alatt észrevették, hogy a vízfekvésem rendkívül jó, ami annak köszönhető, hogy könnyebb a falsúlyom egynél. Tehát, hogy a csontozatom azért minden csontom megvan, de mondjuk nincs vádliizmom, nincs deltaizmom, tehát, hogy így a 4 végtagom érintett ebben az egész vele született mozgásrendellenességben, és áttettek egy mély vízbe, úszóedzővel, hideg, már egy hideg víz volt, ezt szeretem hangsúlyozni, mert utálok fázni. Úgyhogy hideg volt a víz. és hát észrevették, hogy még ott sem süllyedek el, nem csak a kis vízben. Úgyhogy ennek köszönhetően, hogy a víz feldob a tetejére, nagyon jó vízfekvésem van, ami a tehetségemet kölcsönzi, és elém tettek olyan példákat, akik paralimpikonok voltak már akkor, amikor én csak 6-7-8 éves, és lehetőségeket, hogy miket tudok elérni, ami nekem nagyon-nagyon szimpatikus volt, többek között, hogy nem kell, tehát hogy hiányozhatok. Igazoltam matekról, meg ilyenekről, utazhatok, 11 évesen jutottam először külföldre, szülők nélkül. Tehát, hogy ez nekem egy nagyon kecsegtető lehetőség volt, és igazából benne maradtam ebben a rendszerben, bekerültem, és aztán benne is maradtam. És folyamatos célokat tűztem ki, elvárásokat, ahogy erről beszéltünk magam elé, és mások is velem szemben. És amikor ezeket így elértem, akkor nehéz volt újakat találni, de hogy azért mindig van. Tehát most úgy gondolom, hogy most még Párizsban részt fogok majd venni, és az lesz a 3. paralimpiám. Úgyhogy hát rehabilitációkon kerültem bele, de látod, ez is az oka annak, hogy én nem ezzel kelek és fekszem, hogy mozgáskorlátozott vagyok, mert hogy basszus, azzal kelek, hogy paralimpikon vagyok.